Szeretettel köszöntünk benneteket, kedves testvéreim, a ma esti bibliaórán. Az 55. halleluja éneket énekeljük el fönn a csillagok felett. Fönn a csillagok felett, halleluja, ámen. Boldog lelkek zengenek, halleluja, ámen. Aki itt elfáradott, aki hordoz bánatot, azt a béke várja ott, halleluja, ámen. Ott az üdvözült sereg, halleluja, ámen. Istennek zengéneket, halleluja, ámen. Honnét száll a földre le, Isten lelke, hogy vele, a szívünk legyen tele, halleluja, ámen. Én is zengek éneket, halleluja, ámen. Kegyelmért Istennek, halleluja, ámen. Dicsértessék Jézusom, ezt kívántom, ezt mondom, itt s előtted egy koron, halleluja, ámen. Az énekeskönyvünkből a 445. dicséret első, második és harmadik verseit énekeljük el. Szólsz hozzám, Istenem! Szólsz hozzám, Istenem, s én választ adni készen, már megindulok, hogy rád bízzam magam. De látod, köcs lehúz, még régi csüggedésem. Áld meg ma lelkemet, több hittel, ó Uram. Sok szép ígéretem, ó, hányszor megtagadtam a nagy fogadkozást, hogy csak tiéd szívem. A bűnös gyengeség busz rabjának maradtam, és törvényed szerint nem éltem semmiben. Ha jót tettél velem, ha áldva látogattál, én nem dicsértelek, s nem hirdettem neved.
értettem, mikor szenvedni, sírni hagytál, hogyha szeretsz, miért súlyt vessződ engemet. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Dicsőítünk és magasztalunk téged, édesatyánk, örökkévaló Szent Istenünk, azért a csodáért, amit a teremtésben elénk tártál. Magasztalunk azért is, hogy a teremtés hajnalán ott volt veled, a te egyetlen Szent Fiad, az Úr Jézus Krisztus, hiszen általa is ránézve teremtetett minden ebben a mi világunkban, az egész világegyetemben, és őre tekintesz áldozatára, kereszt halálára, halálon való győzelmére, amikor mi összegyülekezünk majd a te királyi trónodnál, hiszen ha a te igazságos ítéleted őt kikerülve látna minket, mire is mehetnénk, kárhozatra való bűnösökként állnánk meg előtted, de ő megmentett, vérével bűneinkért eleget tett, ezért imádjuk őt, ezért hálás a szívünk, mindazért, amit érdekünkben a te színed előtt tett. Köszönjük neked, drága megváltónk, földi útadat. Köszönjük, hogy eljöttél ide mi közénk, és gyógyítottad a betegeket, vigasztaltad a szomorúakat, átölelted a kisgyermekeket, karjaidba vetted, és megáldottad őket. Köszönjük neked, hogy halottakat támasztottál fel, a Naini ifjút és Lázárt is, és a hatalmad ugyanaz, mint kezdetben volt, és tudjuk, hogy te megtörted a halálnak az erejét, és elhoztad az elmúlhatatlan életet, hogy amikor a mi földi vándorlásunk kitelik, és egyszer majd megjelensz az ég felhőjén, mi is mennyei testben tudjunk hódolni előtted. Addig, amíg itt tartasz ezen a földön minket, add, hogy ajkunkról a te nevedre áldás szálljon, hogy a mi szívünkben hálaadás fakadjon az elvett javakért, a megterített asztalért, az ételünkért, italunkért, otthonunkért, szeretteinkért, családunk tagjaiért, akik velünk vannak, velünk éreznek a bajok, a félelmek, a küzdelmek idején. Köszönjük, hogy te adtad őket mellénk, és köszönjük te neked ígédet. Méltatlanok vagyunk arra, hogy szólj hozzánk, de olyan jó, hogy nem hallgatott el a te ígéd. Segíts nekünk, hogy nyitott szívvel és halló füllel értsük, fogjuk fel és fogadjuk el a te drága szavadat. Magasztalunk, hogy a te szent lelked ma is vigasztal és bátorít. Segíts nekünk abban is, hogy őtől kérjünk támpontokat, útbaigazítást, hiszen ő erőnek, a szeretetnek és a józanságnak lelke. Ott van a mi szívünkben sokféle vágy, hogy kéréseinkkel is színed elé járuljunk. Kérünk téged, drága atyánk, hogy ebből a próbatételből, amely most az egész világon megtapasztalható, szabadíts ki bennünket, és kötözgesd be azoknak a sebét, akik már gyászban járnak emiatt. Segítsd azokat, akik kórházban emelik fel az ő imádságos szavaikat, könyörgésüket te hozzád, és légy itt most velünk a te szent lelked erejével, hatalmával, hogy üzenetté váljon a te igéd. Hallgass meg, édesatyánk, fiad Jézus Krisztus nevében. Amen. Elkezdjük a mai estével olvasni
a bibliolvasó kalauz szerint a zsidókhoz írt levél drága fejezeteit. Most az első résznek az első 4 versét hallgassuk meg. A zsidókhoz írt levélből szól az ige, az első fejezet első 4 verséből. Miután régen sokszor és sokféleképpen szólt Isten az atyákhoz a próféták által, ezekben a végső időkben a Fiú által szólt hozzánk, akit mindennek örökösévé tett, aki által a világot teremtette. Ő Isten dicsőségének kisugárzása és lényének képmása, aki hatalmas szavával hordozza a mindenséget, aki miután minket bűneinktől megtisztított, a mennyei felség jobbjára ült. Annyival feljebb való az angyaloknál, amennyivel különb nevet örökölt náluk. Kedves testvérek, elöljáróban hadd mondjunk el annyit a zsidókhoz írt levélről, hogy igazi gyöngyszemeket tartalmaz számunkra, ugyanakkor egy nem könnyű és küzdelmeket igénylő könyv, amikor sorról sorra, fejezetről fejezetre előre haladunk. Ezért, mint a Jobb könyve esetében is, biztatlak benneteket, hogy ne hagyjátok fel ennek a könyvnek az olvasását, hanem küzdjetek meg az ige üzenetének a megtartásával, elfogadásával, megértésével. Amikor ennek az első fejezetnek a 4 versét tekintjük át, keressük meg a címet is. Az Úr Jézus egy alkalommal a tanítványaira tekintett, és úgy szomorú volt a szíve, mert nem akarták az ő szavait sem elfogadni, sem megérteni, és hát feltette egy kérdést a 12-nek, ti is el akartok menni? Ti is el akartok hagyni engemet? És Péter válaszolt ezzel a kérdéssel. Uram, kihez mehetnénk? Örök életnek beszéde van te nálad. Ez a péteri kérdés lesz a mai esténken a bibliórának a címe. És az ige első üzenete is ugyanez a kérdés. Kihez mehetnénk? A második gondolatban arról fogunk szólni, te mindennek az örököse vagy. A harmadik gondolatban pedig a mennyei felség jobbján. Az ige első üzenetében tehát itt van előttünk a péteri kérdés, kihez mehetnénk? Egyfelől, mivel a zsidókhoz írt levél elején arról szól Isten igéje, hogy régen a próféták által szólt az Isten. Hát menjünk a prófétákhoz. Kikről, vagy miről, kiről beszélnek a próféták? Sokféle ítéletet mondanak, a bálványimádást különösen is kiemelik és figyelmeztetik, Isten választott népét, hogy baj lesz ebből, de hogyha együtt látjuk a próféták üzenetét, akkor bizony nem másról beszélnek, mint az Úr Jézus eljöveteléről. Ehhez keressünk is ki a próféták közül egy olyan prófétát, aki ebben segít nekünk, hogy megértenénk, mit is jelent Jézus Krisztusra mutat a prófétai beszéd. Ézsaiás próféta 9. részének az első versétől olvasom az ígét. A nép, amely sötétségben jár, nagy világosságot lát. A homály földjén lakókra világosság ragyog. Te megszaporítod a népet, nagy örömöt szerzel neki, úgy örülnek színed előtt, ahogyan az aratáskor szoktak örülni, ahogyan vígadni szoktak, akik zsákmányt osztanak, mert terhes igáját, a hátát verő botot, sanyargatójának veszélyét összetöröd, mint a Midján napján.
mert minden dübörögve menetelő csizma és véráztatta köpönyeg elég, és tűzmartaléka lesz. Mert egy gyermek születik nekünk, fiú adatik nekünk, az uralom az ő vállán lesz. Így fogják nevezni csodálatos, tanácsos, erős Isten, örökkévaló Atya, békesség fejedelme. Uralma növekedésének és a békének nem lesz vége Dávid trónján és országában. És hogyha lapozunk megint csak Ézsaiásnál 2 a Bibliában, a 11. fejezetében ezt olvassuk. Vesszőszál hajt ki Isai törzsökéről, hajtás sarjad gyökereiről. Az Úr lelke nyugszik rajta, a bölcsesség és értelem lelke, a tanács és erő lelke, az Úr ismeretének és félelmének lelke. Sok más helyről is kereshetnénk ki az Ószövetségben a prófétai beszéd drága gondolatait, amikor Isten fiáról, Jézus Krisztusról, az eljövendőről, a szabadítóról szól Isten üzenete. De hogyha, ahogyan a zsidókhoz írt levél üzenetéhez visszatérünk, és halljuk, hogy nem csak a próféták, hanem az angyali híradás is beszámolt arról, hogy jön a világ megváltója, Isten szent fia, akkor így közeledve, és már szinte küszöbén állunk az adventi időnek, jusson csak eszünkbe, hogy hogyan hallották az angyali üzenetet a pásztorok. Üdvözítő született ma nektek, aki az Úr Krisztus a Dávid városában. A próféták és az angyali üzenetnek a gondolatai a végső idők felé vezetnek bennünket. Mire sürget minket a végső időknek a korszaka? Szintén a zsidó levélben halljuk, a 4. résznek a 7. versében, ma, ha az ő szavát halljátok, ne keményítsétek meg a ti szíveteket. Fia által szól hozzánk a végső időben az Úr. A szívünkhöz szól. A próféták és az angyalok kora lejárt. Ezt nem mindenki veszi szívesen. Most a 21. században új Biblián kívüli angyalosdi történik, és sokan keresik az angyaloknak a jelenlétét. Isten igéje azt mondja, hogy ma már nem az angyalokon keresztül, és nem a prófétai beszéden át, hanem Szent Fia Jézus Krisztus által szól hozzánk az örökkévaló. Ezért nagyon helyesen mondja Péter, amikor a 12-ön kívüli tanítványok nem csak, hogy el akarták hagyni, hanem el is hagyták az Urat, hogy Uram, kihez mehetnénk? Örök életnek beszéde van te nálad. Az Úr maga szól, saját maga üzen, te neked is, testvérem. Ne menj máshoz, ne keres másféle megoldásokat, hanem akarjál találkozni Jézus Krisztussal, Isten Szent Fiával. Mit is hallunk mi még a mai estén a zsidókhoz írt levél gondolatai során? A második részt nézzük meg, te vagy mindennek az örököse. Ezt a zsidókhoz írt levél az Úr Jézusról mondja. Nem arról beszél, hogy valami kis örökség a mennyben félre van téve Jézus Krisztus számára, hanem azt mondja el, hogy mennyen és földön, és a föld alatt minden tér meghajol ő előtte. Olyan örökös, aki mindennel bír. És most kérdezzük csak meg,
hogy te, emellett a hatalmas örökös mellett, mi szeretnél lenni? Bérmunkás esetleg, vagy örökös társ? És ahhoz, hogy erre a kérdésre választ tudjunk adni, a gonosz szőlőmunkásoknak a példázata hadd segítsen minket. Örökös társai lehetnénk Jézus Krisztusnak, de ugyanakkor felmerül az a kérdés, ha a szívünk nem nyílik meg előtte, hogyha nem látjuk őt annak, aki, olyannak, aki, olyan hatalmasnak, a mindenek örökösének, akkor a magunk örökségét is nem csak elveszítjük, hanem félelmetes ítélet várhat rejánk. Nézzétek csak, hogy a Lukács 20, 9. versétől mit mond az ige. Azután ezt a példázatot mondta a népnek. Egy ember szőlőt ültetett, és munkásoknak adta bérbe. Majd hosszú időre idegenbe távozott. És amikor eljött az ideje, elküldött a munkásokhoz egy szolgát, hogy adják oda neki a részét a szőlő terméséből. De a munkások megverték, és üres kézzel küldték el. Azután egy másik szolgát küldött, de azt is megverték. Megalázták, és üres kézzel küldték vissza. Majd egy harmadikat is küldött, de ezt is megsebesítették, és kidobták. Akkor így szólt a szőlő gazdája. Mit tegyek? Elküldöm szeretett fiamat. Őt talán meg fogják becsülni. De mikor meglátták őt a munkások, így tanakodtak egymás között. Ez az örökös. Öljük meg őt, hogy miénk legyen az örökség. És kidobták a szőlőből, majd megölték. Vajon mit fog velük tenni a szőlő ura? Eljön, és elpusztítja ezeket a munkásokat. A szőlőt pedig másoknak adja. Amikor ezt hallották, így szóltak. Ez nem történhet meg. Ő azonban rájuk nézett, és ezt mondta. Akkor mit jelent az írásnak ez a szava? A kő, amelyet az építők megvetettek, az lett a sarokkő. Aki erre a kőre esik, összezúzódik, akire pedig ez a kő ráesik, szétmorzsolja azt. Az írástudók és a főpapok már abban az órában el akarták őt fogni, de féltek a néptől, mert megértették, hogy róluk mondta ezt a példázatot. Írástudókról és a farizeusokról, a nép vezetőiről, a legelőkelőbbekről mondta Jézus Krisztus ezt a félelmetes példázatot, hogy te az örökkévalónak a szőlőjében milyen módon forgolódsz? Bérmunkásként? Vagy pedig szeretnél-e te úgy részesedni ebből a csodálatos gazdagságból, ami az Úr aratásában, az Úr szőlős kertjében gyümölcsöt terem, mint örökös társ? Bizony, Izrael népének a vezetői kidobták a kapun kívül, és ott kellett szenvednie Isten szent fiának, Jézus Krisztusnak. Miértünk, a mi bűneinkért. Ez igaz, de aki elutasította őt, aki halálra ítélte őt, aki akár Pilátusként, akár Kajafásként végbevitte ezt a szörnyűséget, annak hatalmas felelőssége van. Milyen nagyon jó lenne elcsípni az örökséget, gondolták ők, hogy Isten színe előtt is ők előkelők legyenek, hogy Istenhez nekik saját útjuk legyen, és ők úgy tanították alatvalóikat, tartsd meg a törvényt, és akkor abból neked üdvösséged lesz. De nem úgy van ám. A törvény megtartásából egyetlen ember sem üdvözülhet, mert nincs senki, aki megtartaná az Isten törvényét hibátlanul, tökéletesen, úgy, ahogyan az le van írva Isten igéjében. Ezért
nézd csak ezt a kétféle utat, ami te előtted áll, szeretett testvérem. A Hágár-féle utat, amelyik szolgaságra szül, és az Izsák-féle utat, ahol az úrnő az ígéret szerint kaphatta meg a gyermeket. Megint csak Isten igéje segít nekünk ennek megértésében, hogy hogyan lehetünk mi örökös társai Jézus Krisztusnak. A Galata levél egésze foglalkozik azzal, hogy milyen balgatag módon gondolkoztak a Galácia beli gyülekezetek arról, hogy hogyan lehetne üdvösséget találni Jézus Krisztuson kívül, hogyan lehetne a törvényből üdvözülni. A Galata 4:21-től hallgassátok, mit mond az íge. Mondjátok meg nekem ti, akik a törvény uralma alatt akartok lenni. Nem halljátok, mit mond a törvény? Mert megvan írva, hogy Ábrahámnak 2 fia volt. Az egyik a rabszolganőtől, a másik a szabadasszonytól. De a rabszolganőtől való csak test szerint született, a szabadasszonytól viszont az ígéret által. Ez képes beszéd, mert ezek az asszonyok 2 szövetséget jelentenek. Az egyik a Sínai-hegyi szövetség, amely szolgaságra szül. Ez Hágár. Mert Hágár, a Sínai-hegy Arábiában megfelel a mostani Jeruzsálemnek, amely szolgaságban van fiaival együtt. De a mennyei Jeruzsálem szabad, ez a mi anyánk. Ti pedig, testvéreim, Izsák módjára az ígéret gyermekei vagytok. De amint akkor a test szerint született, üldözte a lélek szerintit, úgy van ez most is. De mit mond az írás? Űzd el a rabszolganőt és fiát, mert nem örökölhet együtt a rabszolganő fia a szabadasszony fiával. Ezért tehát, testvéreim, mi nem a rabszolganő, hanem a szabadasszony gyermekei vagyunk. Vágysz arra, hogy teljesen szabad legyen a szíved Jézus Krisztus szabadítása által. Mert ebben az esetben, igen, neked megadatik az, hogy örökös társa legyél Jézus Krisztusnak. A Róma 8:17-ben ezt halljuk, ha pedig gyermekek, akkor örökösök is, örökösei Istennek, és örökös társai Krisztusnak. Ha vele együtt szenvedünk, hogy vele együtt meg is dicsőüljünk. Micsoda örökségről van itt szó, amit így szét lehet osztani. Nem tartja meg magának az örökkévaló. És nem mondja azt Jézus Krisztus, akkor ez engem illet, hanem így szól, legyél örökös társam. Engedd, hogy szabad legyen a szíved a rabszolga gondolkozástól. Ne szolgáld a magad hamis igényeit, ne hallgass a sátánra, Isten ellenségére, hanem a halál helyett válaszd azért az életet. Az Úr mindennek örököse, és te beleférsz. Te ott lehetsz mellette. Téged boldoggá tehet, hogy örökös társa legyél a mennyvilágában. Nem akarja, hogy a bűn szolgaságában, rabszolgaságában maradj. És végül az ige utolsó üzenetében ez a rövid gondolat hangzik el. Mit is jelent a mennyei felség jobbján lenni? Ki az, aki a mennyei felség jobbján van? Hát ő Jézus Krisztus. Ezt egy kicsit nehezen értjük Isten igéjéből, mert nem szeretjük ezt a jobbkéz és balkéz felől való helyetfoglalást, és nem is ezt akarja üzenni Isten igéje, hogy a mennyei felség jobbján mindenképpen a jobb oldalon ül Jézus Krisztus. Nincs az örökkévalónak bal oldala és jobb oldala, az Istennek a
abszolút és teljes közelsége az, ami meghatározó ebben az üzenetben. Az Atya, amikor ítél, akkor az ítéletet egészen átadta a Fiúnak. És most már nem ezen a földön jár közben értünk, és nem a kereszten fizeti ki, ami megváltásunknak a díját, mindez megtörtént, a halálnak az ereje megtört, a sátán diadala véget ért, már csak az utóharcai azok, amelyek ellenünk vitézkednek, és az Úr, amikor véd téged, nem elítélni akar, hanem megmenteni. Véd az Atya előtt, a hatalomnak a legmagasabb fokán. Itt is hallottuk, földön járta idejében, mondta az Úr, nekem adatott minden hatalom mennyen és földön. De most micsoda hatalommal bír, olyannal, amire szavaink sincsenek igazán, hiszen ő a felségesnek a jobbjára ült, és annyival feljebb való az angyaloknál, amennyivel külön nevet örökölt náluk. Nincs nagyobb név, nincs nagyobb hatalom, mint ami adatott Jézus Krisztusnak. Övé az a királyi uralom, ahol téged szintén odavisz az Atya elé, és az Atya érte fog átölelni. Szeressed őt, és imádjad őt. Nem valami átmeneti megoldást, ideiglenes üdvösséget ad neked az Úr, hanem örök üdvösséget, örökkévaló szeretettel szerettelek téged. Ezért terjesztem ki rád az én irgalmasságomat, ószövetségi ige ez, de mégis ide illik, mert téged így szeret, Jézus Krisztus áldozatáért, a mindenható, az örökkévaló Isten. Amen. Imádkozzunk. Köszönjük neked, drága Atyánk, azt a megmagyarázhatatlan szeretetet, amit most a te igédből elfogadhattunk. Köszönjük, hogy nagyon mélyre hajoltál, utánunk jártál. Köszönjük neked azt, hogy aki csak te hozzád jön, drága megváltó Úrunk, azt semmiképpen ki nem veted. Áldj meg bennünket azon a helyen, ahol élünk és járunk, ahol szeretnénk bizonyságot tenni a te hatalmadról és szeretetedről. Te add ajkunkra a szavakat és a szívünkbe az indulatot, hogy szelíden tudjuk elmondani azt az üzenetet, amit te ránk bíztál, és a te oltalmadba, és a te kegyelmedbe ajánljuk mindazokat, akik bajokból és félelmekből keresnek téged. Különösen is könyörülünk most te hozzád egy kedves beteg testvérünkért, aki külföldön él és nehéz terheket hordoz. Állj mellé, bátorítsad őt, töröld le szeméből, szívéből a könycseppeket, és áld meg az ő szeretteit, családja tagjait, teremts az ő szívében, életében békességet. És köszönjük te neked, hogy most is megszólalhatott az ige, segíts, hogy el tudjuk érni ilyen formában is a te szavadat, ahogyan most vagyunk. Szomorú emiatt a mi szívünk, és vágyunk arra, hogy itt a gyülekezetben, közösségben lehessünk veled és egymással, de adj nekünk kitartást, és adj elfogadást erre a nehéz időszakra nézve, hogy majd eljön a megkönnyebbülésnek az ideje, és amikor ez megérkezik újra, felfaghathat a mi szívünkből a hála, neved magasztalása, dicsőítése. Addig is, amíg újra együtt lehetünk a te színed előtt, itt, ezen a helyen, könyörülj meg rajtunk, és őrizd meg magadnak, tarts meg minket a te
te benned való hitben és a te kegyelmedben. Amen. Együtt mondjuk el az Úr Jézus imádságát. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Mindezeknek utána az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete és a Szentléleknek velünk való közössége legyen és maradjon mindnyájunkkal. Amen. Befejezésül énekeljük a 445. dicséretnek a maradék 3 versét, 4. és 5., valamint a 6. verseket. Köt még a földi jó, a bűn a földi örvény. Köt még a földi jó, a bűn a földi örvény, te hozzád bűnömért, lásd el, nem juthatok. A béklyó súlya nyom, levetném, összetörném, de lelkem gyenge még, s jaj, összeroskadok. Más nem tanít meg rá, csak égi bölcsességed, hogy bölcsen bízzak és szolgáljak úgy neked. Mit érek nélküled, add, hogy imádva téged. Hús gyarló bűnösén, hadd légyek gyermeked. Nagy lelked élt, Uram, a profétás időkben, az fény lett át a szent apostol életén. Áldj meg s kegyelmedet, reám is tölts ki bőven, hogy Jézus nézzem és ővé legyőzzek én.